sportolón, akik ha éppen nem a edzőtermekben vannak, akkor a mi érdekeinket képviselik és ránk vigyáznak. Tehát honvédség, mentőszolgálat, katasztrófavédelem, NAV, terrorelhárítási központ, a rendőrség és az országgyűlési őrség sportolói küzdenek ma. És hogyha minden igaz, akkor már is a második selejtező küzdelemnél járunk, a beöltözési folyamatnál. 70 kg-os súlycsoport, Perge Bence a piros sarokban, és a képen látható kék sarokban Heffler Márton. Tehát Bencét látjuk piros fejvédőben, és sötét színű fejvédőben pedig Heffler Mártont. És már is kezdődik a következő 2x2 perces küzdelem, a második selejtező a mai délelőttön, mai reggelen. Egyébként csak megjegyezném, hogy aki személyesen szeretne kilátogatni ide a bokcsarnokhoz, egész nyugodtan megteheti egész nap, ám aki szeretne autóval érkezni, az minden hamarabb érkezzen meg, hiszen 9 óra után pár perccel való érkezésemkor már nagyon nehezen találtam parkolóhelyeket. De térjünk is vissza arra, ami most éppen a ringben zajlik. Itt az egyes ringben velünk szemben. Perge Bence és Heffler Márton küzdelmét látjuk. Marci piros van, bocsánat, pontosan fordítva, Marci kékben, és Bence pedig pirosban. Ők sem sokat várnak a meccs eldöntésében, hiszen ez a 2x2 perc, ez taktikázásra semmiképpen nem ad lehetőséget. Próbálnak a srácok térdel, bordára támadni, ez nem mindig kivitelezhető, hogy ennyire közel állnak egymáshoz. Ugye a két srác ugye 70 kg-os súlycsoportban küzd jelenleg. Szinte nincsen magasságkülönbség kettejük között, így még inkább nem tudnak távol tartani egymástól, amit most nagyon jól látunk. Nagyon kiegyenlített a küzdelem, hiszen talán a Marci egy picit a lábtechnikáját jobban használva az ellenfél meggyengítésére és távoltartására. Egy kis időkérés történt, hiszen az első menetből még 40 pár másodperc maradt volna hátra. Látjuk a térdel bordára bevitt rugásokat. Ugye 2 hete Egerből a junior box döntőt közvetítettük, legalábbis én személy szerint a junior box döntőt közvetítettem, és ott volt egy nagyon szakszerű segítségem, akitől rengeteg mindent meg lehetett tanulni erről a küzdő sport világról. És neki volt egy nagyon szuper mondása, hogy öld meg a testet, és meghal a feje is.
Hát itt azt hiszem, hogy ebben a K1 szabályrendszerben ez még inkább elmondható. És akkor jön a második menet. Éppen Bencétől láttunk egy betalpalási próbálkozást. Próbálják meg gyengíteni egymást kivárással, pszichológiai hadviselést alkalmazva. Mikor találják meg azt a pillanatot, mint például most Bence megtalálta Marcin, azt a pillanatot, amikor nem volt 100%-osan koncentrált a srác, és így rögtön egy rövid sorozat után földre is tudta vinni, de természetesen tudják folytatni a srácok a küzdelmet. Egy szép kombinációt, ökölkombinációt láttunk, amire egy erős lábkombináció volt a válasz. Marci lábkombinációval válaszolt a Bence kesztyűzésére. És még egy pár másodperc van hátra a második és egyben utolsó selejtező menetből. És vége ennek a selejtező küzdelemnek. És ennek a meccsnek pontozásos győzelmét pedig Perge Bence tudhatja magáénak. Közben láthatjuk a meccs egy-egy látványos pillanatát lassítva. Itt abszolút jól láttuk a Marci által kezdeményezett rugásból Bence által kivédett támadást, hogyan torolta meg egy szép bal egyenessel. Aztán itt a Marci betalpalós technikája, ami most már tudjuk, hogy annyira nem volt kifizetődő,